Sziasztok, expat boomerek! Sziasztok! Ja, nem azok mi vagyunk. Sziasztok, kedves nézőink! Újra itt vagyunk egy következő érdekes témával, legalábbis. De hol is vagyunk? Az is érdekes azért, ugye. Ja, hol vagyunk? Expat boomerek mozgásban. Igen, sajnos lassan a végéhez közeledik az andalusz alkotótáborunk, úgyhogy elrepülünk mindenfele, én vissza Münchenbe, de pedig még egy Én pedig most egy kitérővel, igen, Gran Canariára, aztán Zürichbe. Úgyhogy megyünk, de reméljük, hogy majd újra visszatérünk, mert azért a tengerparti környezet egy kicsit inspirálóbb a beszélgetésekhez. És a mai témánk? A nyelvek. A nyelvek. Azt beszéltük, hogy miért fontos szerintünk nyelveket tanulni, és a mi történetünk az hogyan alakult. Igen, tehát az idegen nyelvekről szeretnénk beszélni, hogy ki hogy is kezdte ezt, ugye. Hát először én már az óvodában találkoztam a német nyelvvel, ugyanis egy ilyen kis nemzetiségi csoportba jártam, ahol már német dalocskákat tanulgattunk. Hát én csak Rózsa nénivel találkoztam, akivel megtanultunk mindenféle gyerekdalokat, magyarul, mezőtúron. Szuper, mindig isteni hangod volt, úgyhogy el tudom képzelni, hogy oviba is ez már szuper lehet. Akkor legalább még cincegő volt, ma már ilyen. Akkor még legalább aranyos voltál. Ja, úgyhogy én utána már az általános iskolában is tanultam németül, éppen ezért kerültem már haladó csoportba a gimibe. Mint ahogy tudjuk ezt az előző részben. Ugye megnéztétek? Ha nem, akkor menjetek vissza, ott van a videók között, és iratkozzatok is fel a csatornára, létszik. Úgyhogy én ott már elkezdtem a németet, ha jól emlékszem, már elsőtől tanulni, és akkor egész jó tempóban haladtunk, illetve mindketten tanultunk oroszul. Így van, hát ez a boomer generáció, illetőleg a X generáció, az X generációnak kötelező volt ugye a 80-as, 70-es, 80-as években oroszul tanulni, mi is ennek áldozatául estünk. És te hogy élted meg az orosz tanulást? Hát ilyen milyen kötelező. emlékeid vannak? Az a kötelezőség. Igen, ez a kötelező. Hogy minimál szinten teljesítettük, és amikor ugye Mezőberénybe kerültünk, a következő etap az életünkben, a gimnázium, ott pedig egy szuperintenzív német volt. Ugye a nulladik évben nekünk heti 20 német óránk volt. Igen, de mellette is tanultunk ugye oroszt. Nagyon intenzíven. Hát akkor heti 5 órában tanultunk oroszt. És mégse tudunk oroszul, ez mondjuk szégyen. És egészen a rendszerváltásig, egyébként. Én is nagyon sajnálom, és én egész jó voltam oroszból, úgyhogy a tanáraim akkor azt mondták, hogy nem állok olyan messze mondjuk egy B2-es középfokútól, de mivel kötelező volt sajnos, ezért mindenki helyből utálta. Meg a tanáraink is szerintem utálták. Az volt a gond, hogy nem éreztük rajtuk, hogy mennyire át szeretnék adni az orosz tudást, és mennyire motiválnának bennünket arra, hogy mi is tanuljunk meg oroszul. Úgyhogy az kimaradt. Az orosz kimaradt sajnos mind a kettőnknek, viszont a németet ebben a heti 20 órában néhány hónap alatt olyan szintre megtanultuk, hogy hát már sokkal jobb voltam, mint a Gabi egy néhány hónap után. Hát mondjuk ez nem igaz, ez természetesen nem igaz, de jó, hogyha te azt hiszed. Biztos. Nyelvtamból. Nem, tényleg nagyon jó volt az első nulladik évben csak a nyelvet gyúrtuk, és utána pedig elkezdtük szépen a tárgyakat. Tehát ha pályaválasztáson gondolkodtok, illetőleg nem pályaválasztáson, gimnáziumválasztáson gondolkodtok, akkor mindenképpen vegyétek ezt egy számításba, hogy egy kétnyelvű gimnázium, vagy magas, emelt szinten nyelvtanulás, magas óraszámban, illetőleg emelt szinten nyelvtanulás, az nagyon-nagyon sokat segíthet a későbbiekben a gyerekek számára. Így igaz, tényleg. Tehát ez a tömény 5 év, amit ott kaptunk, én azt gondolom, hogy bár én tovább tanultam egyetemen, de ott igazából már inkább nyelvtörténet, nyelvészetileg mélyedtünk. Ja, figyelj, hagyjuk is magunkat, de például nézzük azt, hogy te hogyan adtad át ezt, hogyan implementáltad a családban, ugye mondtad, hogy van 3 gyerkőcöd. Így igaz. Kezdetektől fogva te fókuszáltál a nyelvekre? Ők Kalocsán jártak általános iskolában, és egyértelmű volt, hogy ők is már jó korán elkezdik a nyelvet, ami ott a német volt, ők is egy ilyen nemzetiségé. Örültek neki mi? Örültek mikor neki, anya nyomta nekik, hogy akkor most... A fiam imádja a legjobban a németet, ezt elmondhatom. Puszillak, Danikám. Én is, ciao, Dani. És a lényeg az, hogy ők is tényleg intenzíven tanulták a németet, és mivel ebben az általános iskolában nem volt lehetőség arra, akkor még, most már azt hiszem, hogy bővült egy kicsit a repertoár, hogy angol tanuljanak. Én mindenkit elkezdtem ilyen 5.-6.-ban tanítatni, privát angolul, amit nagyon szerettek tényleg, és a német után rendkívül gyorsan tanulták meg az angolt. De a német az egy utálatos nyelv egyébként. Annak, aki elkezdi tanulni, mindenki azt mondja, hát hogy nem annyira, igen, nem kemény. annyira szép, nem annyira lágy. Tudod, van az a
videó, emlékszel, amikor így összehasonlítják a nyelveket? Majd belinkeljük. Nem tudom, láttátok-e, de amikor elmondják a szép nyelveken a különböző szavakat. Ja, és Schmetterling. Például, ja igen, A Schmetterling, ami pillangót jelent, úgyhogy tényleg gyönyörű szép szó. De ettől függetlenül én azt mondom, hogyha valaki ebben a két nyelvben gondolkozik, hogy németül és angolul szeretne tanulni, ami Európában azért ez egy nagy előny, hogyha ezeket a nyelveket beszéljük, akkor előnyösebb, hogyha németül kezdesz el tanulni, és utána tanulod meg az angol nyelvtant, ami egyszerűbb a németnél, de az egész nyelv konstrukciója, anélkül, hogy most elkezdenék nagyon nyelvészkedni, de fordítva is lehet, tehát angol után német, de inkább a német után egyszerűbb az angol tanulni. Az enyémek így csinálták, és tök jó beszélnek mindannyian. Az enyémek is ugye adott volt a helyzet. Ugye mondtuk, hogy az anyukájuk francia, ezért mi eleve magyarul meg franciául beszéltünk otthon. Aztán a Svájcba költözéssel meg mély vízbe dobtuk őket. Mondjuk az kemény időszak volt, amikor 2 és 4 éves gyereket képzeljétek el, beesik egy országba. Ezért nem beszéltek a gyerekek 2 évig. Veletek sem, meg egymással se szegények. Alig, hogy megtanultak magyarul, meg franciául, rögtön bekerültek ebbe a svájci német közegbe, ami nem egy egyszerű és nem egy szép nyelv, valljuk be. Az biztos, nem. És ugye az óvodában, bölcsödében csak ezen a nyelven érintkeztek mindenkivel. Tehát kemény időszak volt nekik, de ma szerintem hálásak azért, hogy így nőhettek föl, és most beszélnek 4 nyelvet. Igen, egy kicsit pushingolni kell, a gyerekeket egy picit motiválni, inspirálni, hogy ez tök jó dolog, de például az én gyermekeim közül, ugye a legkisebb Réka él most Münchenben, velünk most tette le a német felső és angol felsőfokú nyelvvizsgát, és ott tanult egy tök jó kis suliban németül, mert már középfokú nyelvvizsgával érkezett ki Németországban, de ennek ellenére, amikor megérkezett, azért ő is nem jó, azonnal teljesen más, amikor nyelvet tanulsz Magyarországon. Volt, nem volt annyira folyamatos a nyelvtudása, úgyhogy most hónapról hónapra ja, meg folyton stresszelted, hogy tanuljon többet. Én stresszelek mindenkit. Angolul is már középfokúval végezte a gimnáziumot, de... Volt más választás? Nem. De igazából... Melletted? Igazából ennyit akartam mondani, sziasztok! Kabi voltam. Tehát a lényeg az, hogy én nagyon szeretem inspirálni az embereket a környezetemben, a gyerekeimnek a barátait, hogy tanuljanak nyelveket. Inspirációt a kötelezővé tétel gondolja egyébként. Fordítom a Gabi nyelvről a magyarra. És én ugye, hogy meséltem, hogy megtanultam Simsul is az egyetem alatt, azaz hollandul, és igazából erre a nyelvre azért meg kell mondanom nektek őszintén, hogy túl nagy szükség nincs a világban. Tehát minden holland már kicsiként, tehát az anyateje szívja magába a németet, az angolt. Én voltam kint babysitter, au pair, és ott a gyerekek, ami egy tök jó dolog, és nem tudom, hogy Svájcban például volt így, Magyarországon ugye minden szinkronizálnak a gyerekfilmeknél, ott például a gyerekek angolul nézték a mesefilmeket. Oké, feliratozva volt hollandul, de hát nem tudtak olvasni, és már tök piciként ugye nézik ezeket a mesefilmeket, és megtanulnak. Szerintem a srácaim is, az azon meg a majd, így tanultak meg angolul, hogy mindent angolul néztek a Netflixen, ami éppen érdekelte őket, hogy akkor már voltak ezek az online streaming portálok. És egyébként a svájci tévé az svájci németül megy, főleg. Ez tényleg nagyon fájdalmas, tehát ez tényleg egy másik ronda Sims nyelv. A holland a szép igen, de legalább német. De legalább német, és beszéli néhány 10 millió ember. Igen. Ezért jó a spanyol például, mert nem csak egy szép nyelv, hanem 500 millió ember beszéli a földön. Tehát ha véletlen kidobnak Latin-Amerikában, Kolumbiában, vagy Argentínában, nagyjából érted, mit mondanak. Nagyjából, azért vannak különbségek. Meg téged is megértenek. Mármint, hogy engem? Még nem. Beszélj másról egy kicsit. Beszélj spanyolul. Azt akartam kérdezni. Hola, Joe, hola, ho, mert ők nem tudják kimondani a Joe-t rendesen. A lényeg az, hogy akkor, ha már ott tartunk, hogy, és ez megint nem egy verseny, hogy ki hány nyelvet beszél, de ugye németül közösen tanultunk meg tök jól a gimiben, utána én egy kicsit későn kezdtem az angol, tehát azért ez egy hiba volt, és a mai napig nem vagyok elégedett az angol nyelvtudásommal, de azért én már hallottam angolul beszélni. Néhány tequila után még egyre jobb a nyelvtudásom. Ugye hollandul tanultam az egyetemen, és most
beleszerettem a spanyol nyelvbe, mindenképpen szerettem volna még egy nyelvet tanulni, amit most kezdegetek, úgyhogy... Most próbálom rábeszélni, hogy végre hagyja már ott ezt a hülye Duolingot, ami nem egy hülye a jó, Duolingo, tök ami vicces, az egész családomat befűztem, szerintem mindenki engem szíd. Egyszerűen tovább kell lépni. Amikor ott hagyod a Duolingot, akkor kezdesz el megtanulni egy nyelvet. Vicces ismerkedés. Én azt gondolom, hogy én már tudok 1300 szót, úgyhogy mármint a Duolingo szerint, igazából nem. De a lényeg az, hogy te miért kezdtél el spanyolul tanulni? Mi volt a Hát volt egy motiváció? óriási motiváció, hogy éppen volt egy spanyol barátnő, mondjuk, az sokat nyomott alatban. Az már egy mellékes kérdés, hogy ő volt az egyetlen spanyol, aki soha nem beszélt velem spanyolul. De attól még bárki, akivel találkoztunk, ugye az angol tudásuk elég gyenge volt, ezért folyton spanyolul kellett beszélnem ezekkel az emberekkel. Úgyhogy én is Duolingóval kezdtem annak idején. Na látod, és most szívja a Duolingot, te is annyi ideig csináltad, mint jó, én. 2-3 hónapig Jó, hát utána max. majd tovább kell lépni, mindenkinek Utána meg elmentem kell nyelvtanfolyamokra, intenzív egyhetes nyelvtanfolyamokra is. És ez még tanultam, Zürichben, mint a vagy güzely. már kint Madridban? Zürichben. Ez Zürichben volt 4 elmentél. évvel ezelőtt, és most már egy ilyen társalgási szinten sikerül. És most eladnom még magam. folyamatosan képzeld magad? Jársz még tanfolyamokra, vagy online Néha tanulsz, elmegyek, vagy... Online tanulok, követek egy csomó oldalt, meg online kurzusokat végzek el. Ugye legutóbb egy ilyen slang kurzust végeztem el. spanyol slang Egy kurzus. spanyol hölgynél, akivel te is tanulsz most. És tök jók ezek az online. Online nagyon sok mindent meg lehet csinálni, de szerintem el kell menni egy intenzív kurzusra, az, hogy egy kicsit úgy hátulról meglökjenek és lendülj egy nagyot. Mindenképpen. Az én metódusom most a Duolingo, amit csinálok minden nap, és mindig én nyerem a ligámat, ezen a gyerekeim hülyére röhögik magukat, és ott nézem, hogy mikor vannak pluszpontjaim, tehát teljesen rá lehet kattanni, de majd most szépen majd lekattanok róla, mert látom, hogy most már Na majd a Duolingot is elértem a befűzzük, hogy határt. fizessen ezért a videóért, mert Hogy lefikázzuk. hány százezer ember nézi. Hogy lefikázzuk a Duolingot, de az első 3-4 hónapban tök jó. De a lényeg az, hogy mi a családon belül mindenféle nyelveket tanulunk, Anna lágyom hollandot, svédet, Réka is elkezdte a hollandot, úgyhogy én pedig a hollandot is ismételgetem, az angolt is, de leginkább a spanyol a fókusz, de szeretnék mindenképpen beiratkozni. Szóval mi az egy üzenetünk? tanfolyamra. Az az üzenetünk, hogy mindenképpen kezdjétek már el kiskorban, kisebb korban, fiatalabb korban, természetesen akkor egyszerűbb, tehát mi már itt azért ilyen nyugger fejjel kicsit nehezebben megy az agyunkba, de azért nem adjuk föl. A nyelvtudás az egy tényleg egy Hallgassatok rá, mert dolog. nem csak Boomer Gabiként mondja ezt, hanem nyelvészként, ugye. Nyelvészként, Mint ahogy tudjátok, igen, nyelvészetet tanfolyamokat. tanult. Igen, meg tartottam, Tudja a tutit meg nyelvekből. tanítottam nyelveket, és nagyon-nagyon szeretem a csillogó szemeket motiválni. Szereti vagy haladó. fitoktatni a tudását, itt egy spanyolul akart kávét kérni, mire a csávó visszaválaszolt Annyira angolul. több vagy, ez most nem volt szép tényleg. Annyira jó, hogy elrepülsz végre. Na jó van, mindjárt repülünk gyerekek, úgyhogy itt le is zárnánk ezt a videót. Köszönöm, hogy megnéztétek, remélem, hogy volt benne néhány üzenet, amit átvesztek, és ne felejtsetek el feliratkozni a csatornára. És ha van kérdés, azt is szívesen várjuk. És kommenteljetek saját tapasztalatokat, hogy mennyire fontos nyelveket tanulni, milyen tapasztalataitok voltak, esetleg nyelv tudásából kifolyólag, vagy nem tudásából kifolyólag. Minél viccesebb, annál jobb. Úgyhogy várunk benneteket a kommentekben, illetőleg a következő epizódokban. Köszönjük, sziasztok! Sziasztok!